נתחיל בקטע הראשון מתוך זוהר לעם הקדמה. תהת מי אז első idézetet olvassuk a Zohar mindenkinek. A Zohar könyve bevezetőjével az első parancsolat. Az egyes. Három fajtája van Isten félelmének, de csak egy tekintető valódi félelemnek. Az első, az a félelem a Teremtőtől, hogy megtartsuk az ő parancsolatait, hogy a gyermekeim örökké éljenek, és hogy távol tartsa bennünket a fizikai test kínjaitól. Ez a büntetéstől való félelem ebben a világban. A második, amikor a pokoltól való félelem jelenik meg, mind a kettő nem valódi félelem, hiszen nem a Teremtő érdekében tartjuk meg a parancsolatokat, hanem a saját előnyeink elérése érdekében. Ebből következik, hogy a saját előnyünk az a gyökér, és a félelem gyökere, és nyilván a saját előnyeink az ágazatok. A hármas, a félelem, amely a legfontosabb típusú félelem, amikor valaki a mesterét féli, mert ő hatalmas és mindenen uralkodó, és a lényege, a gyökere a világban minden történésnek, és semminek tekintető összehasonlítva vele, ő hatalmas és erős, tehát az ő dicsősége pedig minden cselekedet felett megjelenik, és ő mindent ura, mivel a minden világ, amit ő teremtett, a felső és az alsó világokat úgy tekintetők, mint semmi összehasonlítva vele, tehát az ő lényegéhez képest. Mondva van, hogy ő valóban, az ő akarata egy hely, amelyet félelemnek nevezünk, amely valóban a szív és a vágy helye, amelyet félelemnek nevezünk, amelyen keresztül a Teremtőn lehet összekapcsolódni saját eldöntésünk által, is megtartva a királynak a parancsolatait. Még egyszer mondjam. Tehát három fajta félelem van az Istennel kapcsolatosan, de csak az egyik tekinthető valódi félelemnek. Az első típus, félelem a Teremtőtől, megtartva az ő parancsolatait, hogy az ember gyermekei hosszú életűek lesenek, és hogy valaki megszabaduljon az e világi büntetésektől. Rav. Hogyan lehetünk mi biztosak abban, hogy mi felette vagyunk már ennek? Tehát, hogy az első típusú félelem fölé tudtunk emelkedni. Hogy lehetünk biztosak ebben? Mi a jele ennek? Milyen jelei vannak ennek? Amelyek jelzik, hogy fölé emelkedtünk az első típusú félelemnek. That I don't depend on the Creator. Tehát, hogy nem a Teremtőtől kell, hogy függjek, hogy ő jó vagy rossz dolgot tesz ebben az életemben. Ugye, tehát, hogy csak ezért akarok hozzá kapcsolódni, hogy megköszönjem neki, vagy hogy féljek tőle, hogy elkerüljem az ő büntetéseit, de függök tőle a fizikai síkom. Ugye erről szól az első típusú istenfélelem. Tehát amikor valóban meg akarok tartani mindent, 100%-ig betartok mindent, mondjára, szolga vagyok, hogy a gyermekeim élhessenek, és hogy magam is fenntarthassam. The sons may live and they will be kept from bodily punishment. Hogy valóban távol tartsa magam fizikai büntetéstől, hogyan tudunk fölemelkedni mindennek? Mi a jele mindennek? Na beszéljétek ezt meg, mondja Rav. Pillanatnyilag mi nem külső cselekedetről beszélünk, mivel a Torás a parancsolatokról szólva valami másról van szó. The moment a person, just like the Creator, stamping, tehát, meaning he sees whatever is the way that everything's are governed. Bármi is történne, he has no control over it. No matter what he does, it doesn't change a thing. Tehát nyilvánvalóan ebben a világban nem történnek változások, csak is a Teremtőn keresztül. Oké, na de mi a jele mindennek, amiről szó van? Hogyha az ember többé
of I'll feel good or I won't feel good. Rather he truly. Hanem sokkal inkább arról van szó, hogy valaki the attitude and the relation to the creator, then I guess he's above the calculation. Tehát így kell fölemelkedni minden Yeah, if he measures everything regarding the Tehát valóban mindent a csoport középpontjához mér az ember. Tehát a legfontosabb dolog, mondja Leo New Yorkból, hogy e fölé kell emelkednünk. Tehát ez az, amikor nekünk válaszolni kell az érzéseinkre. Nyilván nem ennek a világnak a szintjén kell érezni a teremtőt, Leo úr. Tehát nyilván a barátokkal kapcsolatban kell fölemelkedni mindennek. Tehát lényegtelen, hogy mi történik az emberrel. Minden, ami történik vele, legyen az jó vagy rossz, nincs más rajta kívül a csoport középpontja, ez egy eszköz, hogy az ember további kapcsolatra lépjen a teremtővel. A logika pedig azt jelzi, hogy az ember fölemelkedjen a jónak és a rossznak. Tehát egyszerűen csak szolgálni kell egy újabb-újabb lépéssel a teremtő felé való haladást. Ha valaki látja, hogy a jó és a rossz, egy lehetőség, hogy a csoport középpontján keresztül összekapcsoljunk, nyilván akkor már fel is emelkedtünk annak a félelemnek, amit Rav említett. Tehát nyilván a legfontosabb dolog, hogy egy érzékelésnek fölé emelkedjünk, az a csoport. A jelennek az öröm, hogy bármilyen érzés éri az embert, azonnal a barátok közötti kapcsolat jelenik meg, és akkor nyilván tovább fölé emelkedünk a teremtőnek. Én ezt most nem teljesen értem, hogy a mikrofont hogy adogatják egymásnak. Tehát nem teljesen értem, hogy még nem jutottunk el a második félelemhez, hogy mi a jele annak, de egy biztos, hogy az embernek dolgoznia kell, de azért, hogy a második fajta félelem térje el. Tehát az első félelem felett nyilvánvalóan az első félelem fölött megjelenik a második, és ez a jele. Tehát az elsőt nem tudom, a másodiknak az érzékelése jelenti azt, hogy túlléptem az elsőn. Tehát nyilvánvalóan szerintem ennek nincsen jele, az ember egyszerűen dönt, mondja a srác, és akkor a szándék fog működni, mi az erővel megtartja az ember a Torát és a parancsolatokat általánosságban, a csoporttal, a teremtő irányába, tehát más jele nincsen. Tehát nem tudok ehhez máshoz adni, tehát nem igazán van ennek más jele. Minden egyes alkalommal egy új érdés jön, tehát oké, van egy hely, bizonyos dolgokat befejeztem, és aztán majd egy új helyre lépünk át. Tehát minden egyes alkalommal nyilván egyet kell értenem, hogy mind megyünk keresztül. How come there are no signs? In my opinion, tehát nyilván ennek igazából semmilyen tudományos túllépés lehetős nincs ezen, mondja a srác, a teremtővel a kapcsolat az mindenképpen a teremtő általi jeleken alapul. Tehát az ember önmagát nem egyénként kell, hogy érzékelje, akár a csapásokat nézve, akár a teremtővel való kapcsolatot tekintve. Tehát az egész számításnak, az összes érzésnek azon kell alapulnia, hogy pontosan a tízes körben milyen érzéseket épít fel az ember, milyen viszonyokat az adakozóval. Ez egyetlen dolog, ami fontos az ember számára, tehát az ima, amit mi a felkészülés során végzünk, például lehet, hogy a felkészülés során, tehát nyilvánvalóan, amikor a barátokkal imádkozunk és a világcsoporté, itt kezdődik a motivációnk, ami majd túlemel bennünket önmagunkon. Nagyon világos jel, mondja Lior, hogy nyilvánvalóan egy spirituális emelkedettségnek az edényét kell éreznünk. Tehát ahogy fölkeltünk reggel az ágyban, akkor tudnunk kell, hogy melyik az az edény, amelyben az emelkedett érzéseket lehet érezni. Tehát mindent annak érdekében kell használnom, hogy túlemelkedjek önmagamon. Írva van, hogy amit Rav. Ez azt jelenti, hogy az első félelem az mindenképpen fizikai félelem, nem? Tehát amikor én valóban azt szeretném, hogy minden problémát kirúgjak magam alól, és ez az, ahol el van rejtve a teremtővel kapcsolat előlem. Tehát én nekem nem kell törődni semmi mással, én egyszerűen jól akarom érezni magam.
Hogyan korrigálom mindezt, amikor valóban minden probléma felett, ami megjelenik ebben a világban, és ami nyilván nincs más rajta kívülnek az erejéből, ami szex, család, pénz, tudás, és mindenféle fajta csalódottság, probléma, különböző sérülései az egómnak. Mindezek, ahogy mondani szoktuk, valóban az én szememben nem hasonlítottuk semmi másra össze, mint a Teremtővel, ez mind a Teremtőtől jön, én hozzá tapadok, fölemelkedve minden problémának, és akkor ő növeli ezeket jobban, egyre jobban és jobban, ahogy feltekerjük a volumenét gyakorlatilag a kapcsolatunknak, nyilván akkor a különböző kapcsolaton keresztül a Teremtő is megjelenik, de nekem állandóan arra kell fókuszálnom, hogy hogy valóban szolgált tudjam őt minden baj felett. Tehát דאגה לבורא, שאני משייך אותם. כן, שאני רוצה להיות דבוק בו על פניהם. זה נקרא שאני כך מתקן את העירה מספר אחד גשמית. ברור? אם לא תשאלו, מה בין זה? אני לא מבין את העיקרון הזה שיש כל מיני תופעות, אנחנו אומרים זה מהבורא, ואז התופעה מתבטלת. לא מבין את החשבון הזה. אם אתה קושר תופעה בלתי נעימה לבורא, שהוא ייצב לך את זה, ואתה קשור אליו, אז מהות התופעה כלא נעימה, כבלתי נעימה, היא מתבטלת. היא מתבטלת, היא נשארת בעצמה, אבל במהותה המרה שממרמרת לך את החיים, היא מתבטלת ואף הופכת להיות לתופעה נעימה שגרמה לך דבקות בבורא. נו. מה זה המושג הזה בורא שהוא מבטל את התופעה, שהתופעה משתנה? שום דבר לא מבטל. זה שאני משייך את התופעה הזאת אליו, אז כבר התופעה הזאת מרעה הופכת להיות לטובה. כי על ידה אני הגעתי לדבקות. אז ברור, אז שמתראה מקדוש ברוך הוא שומר מצוותיו כדי שיקו בניו וישו נשמר באנשי גופו וממונו, עירה מהאנשים שבעולם הזה. אז כל הדברים שבאים עלינו בעולם הזה ומאוד מאוד ממומרים לנו את החיים על ידי כל מה שאתה רואה לפניך בעולם הזה, מה שרק יכול להיות, כן? אם אנחנו יכולים לקבל כל הדברים האלה ובכל זאת להתקשר לשורש מאיפה שהם באים ולעדיף להיות קשור לשורש למעלה מכל ההפרעות, שוודאי שהכל בא מעיינות מלבדו, כן? אבל זה לא אומר שאני לא מטפל בהפרעות האלה. ניתן לרופא רשות לרפות. אז נמי לנדמש, מינדס, הוא יעזור בוש, לאט יש את האוטו, יאיר איזה בלו מינדן, תת בלו, אין כאן כאלה דיוק ירס קפצ'ולות, נו? És ez tekintető úgy, hogy én valóban fölötte vagyok az első típusú félelemnek, a fizikai félelemnek, nyilván a bestiális félelemnek is. És ez különböző fajta dolgok jelennek meg. Van a második típusú félelem. Amikor félem a pokolnak a büntetését is. Ez a két félelem, ez nem valódi félelem, ez elég mondja. Pokolba való félelem, és a pokol büntetésétől mit jelentett ez? Everybody is silent. Mindenki csöndes. Yeah, we can see it on you.
Na, mit jelenthet ez? Nyilván ezt tapasztalatból kell elmondani. Tehát nekünk valóban nincs mit tennünk az úttal. Igen, más. Tehát, hogy az ember az úton azt érzi, hogy halad előre, csapásokat kap. Én azt hallottam, hogy ez a szégyentől van a félelem. Nice. Így van. Jó. Tehát So you're saying that it is a feeling of disconnection from what? Tehát ez a leválás érzése, amiről ezt akarod mondani? A teremtőtől, de ez egy nagyon egyszerű formája. Tehát hogy tehát nyilvánvalóan van egy pont, ahol az életünkben, ahol amiről úgy érezzük, hogy el fogjuk veszíteni ez a pokol csapásaitól a félem. Ez a teremtő elrejtése a teremtmény elől. Hát az elrejtésben nem vagyok biztos, mondjam. Illetve nem valóban biztos, hogy bocsánat, de mi a pokol büntetése? Hát az elrejtés az így van, mert a teremtő el van rejtve. Annak megfelelően, amit én megértettem, nyilvánvalóan ez egy olyan csapástól, ami a teremtőtől jön. Ez azt jelenti, hogy mindaz, amiről szó van, hogy adakozunk a teremtő felé, ez azt jelenti, hogy mi valóban, hogy is fejezzem ki, mondja Rav, tehát itt nagyon különböző leírása jönnek ennek a különböző fajta félelmeknek, de röviden mondja Rav. Csak úgy, hogy az első félelem esetében mi attól félünk, hogy minden, amit ezen a síkon látunk, a megszerzésen keresztül, amely aztán egy csomó minden értelemben kár tud nekünk okozni, ha úgy érezzük, nem tudjuk megszerezni. Ez az első fajta félelem. A második szint pedig az már egy spirituális szintű félelem, hogy a spirituális jutalmat nem akarjuk elveszíteni. Tehát nem csak ebben a világban félünk valamit, hanem mi a következő világban is sem akarunk elveszíteni semmit. Tehát röviden, amikor az ember megtisztítja önmagát, mindentől, mindenféle fajta jutalomtól, amit el tud képzelni az önmaga számára, tehát a teljes egészében az edény valójában mindenféle jutalomtól és kitöltéstől megtisztul, mindenféle számítástól, ezt nevezzük úgy, hogy a pokoltól való büntetés, hogy nem, tehát hogy nem végezhetünk olyan számításokat, hogy a következő életünkben is minden rendben legyen. Tehát nyilvánvalóan nem azért tartunk meg egy parancsolatot, hogy a teremtővel körülmet okozunk, hanem azért, hogy a saját érdekeinkben el tudjunk járni. Tehát ez világos? Ki nem érti ott hátul, mondja Rav. A második félelmet nem értem, mondja a srác. Az első világos. Ebben a világban bármi, ami van ezen a síkon, az összes számítás, amivel rendelkezel, bármi, amit látsz magad körül, te mindenki ezen a módon gondolkodik. Mondja, ezen túlmenően van valamilyen kalkulációd a következő világra? A következő világra való számításom egy félelem, hogyha nem teszem meg a cselekedeteimet, akkor leválok, leválsz a végtelenségről, a szentségről, a teremtőtől, a halál utáni életről, mindenről, amit az ember elképzel magának. Így van. Tehát, hogyha leválok róla, igen. És neked mind a kettőt meg kell tudnod különböztetni.
You get it? Érted? Igen. I promise you that there's no such thing as you fantasize. Tehát ne fantáziál, mondjuk, hogyha te ebben a világban mindenhez odapadsz, bármit, amit látsz. It's fine, you give that up. Ez szupi, hogy nem akarod feladni, de nyilvánvalóan van egy következő világ, amely végtelen látszólag, ahol aztán örökké fogsz élni, ez egy mennyország, ugye. Ott eszméletlen mennyiségű verziója van a mennyország való jólétnek, tehát tudattalanul az ember arra gondol, hogy ezt nehogy elveszítse. Tehát nyilván a mi számunkra az elérhető cél teljes tudatossággal megragadható, és nyilvánvalóan, amit ma elképzelsz, az kapnak rá, és keresztül képzeld el. Oké, de a második fajta félelme szemben hogy lehet felemelkedni? Fölémelkedni. Tehát nekem kapcsolatba kellett a teremtővel, mi az, ami felemel engem? Nem, most persze az beszélünk, hogy mi van benne, vagy nem, amit fölémelked. Tehát én haladok előre, és a reformáló fényt akarom megszerezni, ez pedig megtisztít engem mindenféle hamis reménytől. Amit látszólag a következő világban akarok megszerezni. A pokol, vagy a mennyország, ilyen szempontból nincsen, tehát nyilvánvalóan ezt én ábrázolom a saját kapnakarási edényeimben. Hát ez a probléma, mondjam. Ezért a teljes ábrázolás, az egy hamis ábrázolás, mondjam. Nekem arra van szükségem, hogy fölémelkedjek mindennek, hogy megszorítsam ezeket, röviden, hogy egyszerűen eltöröljem, kivágja, mondjam. Kivágjam ezt a fajta megértést, ezt a fajta tudást, hogy nem, nincs rá szükségem. Ez világos? Nessi, a börtönősrát. Persze mindent a fény csinálám, de az embernek azonban keresztül kell menni ezeken. Egy nagyon világos módon, hogy a kapnakarás az embernek, amely két része van osztva, az egyik erről a világról, a másik része pedig a kapnakarásról, a következő világról kell meg gondoskodni. Én nyilván ebben a világban leginkább egy bestiális viselkedésről van szó. Or he has already something which is from the dam. All of that, you have to uproot it, cut it off. És hogy erről leváljunk teljes egészében. Oké, na de az az Akrisénának a megközelítése. Tehát az első, második és harmadik fajta félelem, itt van valami különböző reakciók, amelyekre fölkészítettem magam. Na de hogy lehetne fölkészülni, mielőtt belelépni ebben az állapotba? Akkor mit jelent ez, hogy egy robot keresztül megyek egy előre meghatározott úton? Akkor hol van itt a választásom, hogy én vállalom, hogy a harmadik fajta félelmet akarom érezni? Tehát hogy tudok én ezzel dolgozni, Rav? Nyugi, mondja Rav. Lassulj le, tehát ezt is fel kell nőned ahhoz, hogy megértsd, hogy miről van itt szó. Tehát nyilvánvalóan addig nem fog semmit megérteni, amíg nem éled meg az ellenkezőjét. Tehát neked egy adott jelenséget érezned kell, és ezzel párhuzamosan nyilván az ellentétességét is érezned kell, látnod kell, hogy mikor a pokorról meg a mennyekről beszélsz, az minden annak érdekében történik, hogy a teljes jövődet itt tudod megragadni. Tehát neked úgy kell ábrázolnod mindent, hogy van egy pont, ahol a jövőd miatt kell aggódnod, és hogy hogy aggódsz a jövő miatt, akkor fogod megérteni, miről szól a történet. Tehát nyilván I'm telling you, there's nothing there. Egy idő után meg rájössz, hogy nincs ott semmi, amit aggódott, kérem. Már mennyország. Oké, na, akkor van itt az Akrisén, ahol van itt a felgyorsítás. Ahol, ha minden elő van, le van írva. A Beito és az Akrisén az a fejlődésnek a és az elérésnek a sebességében van különbség. Maga az elérés az nem változik. Erről a megírt állapotok fölött átsuhansz a tudatban. Tehát ez a lényege. Mi a jelentése az elérés sebességének? Mit jelent ez? Az elérés sebessége az, ami által valóban a csoportba kapcsolt értelem, a sokaságnak, a tömegeknek az értelme, a csoportnak az értelme, megadja neked azt az extra sebességet,
more than you'll be able to do by yourself. Amit egyébként sose érnél egyedül. Tehát itt nem csak arról van szó, hogy van egy sebesség, amivel átmész állapotokon, hanem a megközelítés minősége sokkal élesebb, sokkal tisztább. Tehát nyilván valakinek 10 napra azt is, hogy valamit megértsen, ezen a módon, azon a módon próbálkozik vele, ez sem működik, az sem működik, tehát nyilván itt egy kicsit jobban működik, de mondjuk a 10. napon azt, hogy mondani, hogy ó, ez így működik. Aztán van egy másik ember, aki okosabb, az a jövőt másképp fogja látni, lerövidíti az utat, és mindaz, amin keresztül megy, az nem a cselekedetben éri meg, hanem a szándékokban éri meg. Tehát nem mondom, hogy egyáltalán is cselekedett, de a szándékain keresztül, a szándékait változtatja meg a dolgokkal szemben, és akkor megérti a szándékain keresztül a különböző lehetőségeket. A bolond az nekiugrik, kipróbálja, és egész addig, amíg világosan nem derül ki, hogy működésképtelen bizonyos dolog, addig üti, veri keresztül ezt, és de végső soron való a különbség itt rejlik, ebben rejlik. Tehát te nem tudsz átugrani igazából állapotot abban az értelemben, hogy nem érinted meg, hiszen akkor hiányzik az edényből azokhoz a resimokhoz tartozó benyomás. Oké, na de az ember meg tudja ragadni a közösség az embert, és átjön egy állapotra, egyébként a másik után, és gyorsabban keresztül vinni bizonyos állapotokat. Nem, minden állapotban meg kell az edénynek kapni a benyomásokat, hiszen ez a kapni akarás edénye. Tehát keresztül kell menni mindenem. Lehetetlen azt mondani, hogy you cannot make the heaviness of the threat, the seriousness. Van egy ilyen mondat, hogy keressük az idézetet, Rabastól van egy ilyen idézet, hogy a nehézségeken miért kell keresztül menni. Oké, mondja Rav, tehát meg fogjuk, talán is elolvassuk, mondja Rav. Én nem értem pontosan, hogy mi marad a második állapot után. A második állapot után Istennek hála, már nincs olyan edény, ami nagyon vágyna valamire, amitől félnie kellene, ez tiszta minden. Oké, na, és az érzései, érzi az ember a tisztaságot? Akkor már csak a teremtő érdekében akar az ember félni is. Hanok? I'm still stuck in the first fear. Amikor az első, én még az első félelemről szeretnék beszélni. Lehet. Hát ha te ott megakadtál, hogy ne lehetne, magyarok. Hogyha én nekem még mindig ilyen problémának, akkor hogy lehet ezt nekem megtagadni? Az, hogy te gondoskodsz erről a félelemről, az azt jelenti, hogy teremtő fontosságát felemeled. Tehát tehát valamilyen tehát, hogy félsz attól, hogy elveszed a lakásodat, a pénzedet, tehát nyilvánvalóan aztán az ember azt mondja, hogy nem, én inkább a teremtő nagyszerűséggel akarok foglalkozni, nem érdekel már a millió, meg a cipőm, de csak egy példa mondjanak. Ráadásul nem is jó példa mondjanak, de te, ha nem a millióidra gondolsz, hanem sokkal inkább arra, hogy a teremtő hogy adja meg a fontosságot a te számodra, és neked te nem tudsz leválni mondjuk a pénzről, vagy bármi más dologra, amit a félsz, hogy besérülsz, de és mindent a teremtőnek tulajdonítasz, tehát nyilván az első típusú félelem az az. This is the first obstacle. Tehát ez az első nehézség, hogy mindent a teremtőnek tudod, nem tudod a teremtőnek tudod, hogy eljöttesz valamit. Oké, na, de az azt jelenti, hogy feladom azt a utat, hogy a teremtőhez kapcsolatok. Hát persze, hogy nem tudod eltörölni. Hát neked nem tiszta az edényed, ezért ahelyett, hogy azon aggódnál, hogy mi van az edényen, te azon aggódsz, hogy tehát nem az a lényeg, hogy mi van az edényedben, hogy milyen érzéseket élsz meg, hanem azon kéne aggódnod, hogy milyen a kapcsolatod a teremtő, az edényed teremtővel. Tehát nyilvánvalóan boldognak kéne lenned, amikor a teremtő megpendíti az edényedben a veszteség lehetőségét, mert a kapcsolatot növeli veled. Tehát az ember gyakran azt mondja, hogy keserővé tette a teremtő az életemet,
Nyilván az embernek keresztül kell ezeken az állapotokon. Tehát nekünk van ez a világunk, van a következő világunk, mondja Rav, és akkor hol vagyunk? A következő világ az nem teljesen tiszta, nem tudjuk, hogy mi az, és egy zavaros kapnak rá, de a végén az ember valóban azt is feladja, mindent felad, tehát semmim nincs, én egyszerűen nem is léteznék. Ez egy teljesen világos és tiszta állapot, az edény megtisztulása. Mi a jelentés annak, hogy feladni? Mit jelent? Feladni? Ez a szerintem teremtő nagyszerűség eltöröl mindent. A következő világot nem tudjuk, hogy micsoda, de ez valami óriási dolog, ami, ugye ez a világ egy nonsens, mondjam, beélünk. A következő világ is egy nonsens, el sem tudjuk igazán jól képzelni. Tehát nem úgy működik, hogy hopp, ez egyszerű és feladjuk. De például az első fajta félelem. Mit jelent az, hogy feladtam az első fajta félelmet? Hogy nem az első típusú félelemben aggódom, hanem az, hogy a teremtővel akarok kapcsolatban lenni, az fontosabb, mint az, hogy mi lesz a pénzemben, meg mindenemmel. Tehát ez egy eszköz, amit az első típusú félelmet eszközképp használva a teremtővel való kapcsolatra. Ez az, ami fontos a számára. Oké. Na de akkor se teremtőhöz kell fordulnom, mondja a srác. Tehát úgy kell akkor összekapcsolódnom. Tehát nyilvánvalóan a fizikai világban is nekem valami... Nem, lehetett a teremtőhöz fordulni ezen a módon, hogy küld nekem... csapás. Nem, pont az elkezdőre gondoltam. Tehát a kapcsolat, a csapás és a világ között az eltörölhető. És én azt mondom, hogy nincs kapcsolat a csapás és a teremtő között. Na, akkor hogy fogom eltörölni, mondja a srác. Tehát neked a félelmed a csapások fölött kell, hogy megjelenjem. A tőle való, vagy a csapásoktól a félelem? Fel a csapásaitól. Na, de ezt hogy fogom azt feladni, hogy attól ne féljek? Ha te a teremtőhez kapcsolódsz, és ez fontosabb, mint a csapás, akkor föl fogod adni. Ez így működik, mondja rá. Tehát egyik eltől a másikat. Nem értem a kérdésedet, mondja arra. Na de föl lehet emelni a teremtőt olyan mértékig, hogy ne a csapásokból férjek. Hát ez jelent a feladás pedig, mondja arra, hogy te annyira megnőd a teremtő fontosságát a saját szemedben, mint a csapástól a félelmet. És hogyha te, akkor még hálás is lehetsz a csapásnak, mert anélkül nem tudnál a teremtőhöz kapcsolódni. Sokat beszéltünk erről, tehát gondoljátok ezt végig. Úgy tűnik nekem, hogy ez is a... Ugye Bála Szulám írt erről, hogy mivel... Nyilvánvalóan, ha például egy betegséget kapok, vagy amikor úgy érzem, megműzött a teremtő, amikor látom, hogy a végtelen erejű trón az, amelyik megérint engem, nekem érezni kell, hogyha én bűnt követek el, akkor is fent megtartja a kegyelmét fölöttem örökre, Rav. Hollandiában kérdezi valaki, hogy fölemelkedne a második típusú félelmet. Ez azt jelenti, hogy elmentem a Lodismából, Lodismába, igen. És a harmadik félelem? Ez a legfontosabb félelem, amikor valaki féli a mesterét, mivel ő hatalmas és mindenről uralkodó, és a lényege, a gyökere a világban mindennek, és minden semminek tekintető a vele való hasonlításban. Ez azzal a feltételhető elmondja, hogy az embernek semmilyen személyes egoista érdeke nincs, sem ebben a világban, sem a következő világban, sehol. És akkor kezdődik a harmadik fajta félelem megnyilvánása. Hogy építjük ezt ki? Mi felett? Hogyan? Mihez kapcsoljuk mindezt? Na még egyszer. Félelem, amely a legfontosabb dolog, amikor az ember féli a mesterét, mivel ő hatalmas és minden uralkodó, és ő gyökere az összes világoknak, mindennek, mert minden egy semmi összehasonlítva vele, tehát ő a gyökere az összes világoknak, az összes világok kiterjedésének,
és az ő dicsősége nyilván megjelenik az összes cselekedete felett, és ő uralkodik minden felett, mert az összes világot ő teremtette, az alsókat és a felsőket, és ez úgy tekintető, hogy semmi nem közvetlenül meg az ő lényegiségében. És mondva van, hogy kinyilvánította akaratát, és az akaratával szemben megjelenik a félelem, és a vágy és a szív ezen helyen nyilvánul meg a félelemben, hogy valóban félünk, hogy a teremtővel összetapadást elveszítjük, ezt önként akarjuk megtenni, úgy, hogy helyes módon megtartjuk a király parancsolatait. Oké, mondja rab. Ehhez nem tudok mit hozzáadni, bár azt valamit leírtam, amit kellett. Mivel ez valóban akkor kerül elő, amikor az ember valóban az első és a második első félelmet kinyilvánítja. Tehát végső soron itt olyan állapotok jelennek meg, amin keresztül felépítünk egy spirituális edény. Tehát mi megtisztítjük minden képzetes dologtól ebben a világban, vagy a következő világban. Tehát nekünk egy képzetes kitöltés jelenik meg. Tehát nyilván a következő világban csak fantáziát tudunk, de ehelyett most elérhetjük a valóságot. Tehát amit igazán akarunk, az az, hogy a tiszta edényünket a teremtő töltse ki, amely minden fantáziától meg van tisztítva, ebben a harmadik fajta Isten félelem jelenjen meg, hogy nem tudunk vele összetapadni, ugye ennek ez a lényeg a harmadiknak. Vagy attól félünk, hogy nem tudunk örömet okozni a teremtőnek. És ez a félelem, mondja, ez nem csak egy képzelet, mi csak azt tudjuk mondani erről, nem tudjuk elképzelni se, hogy ezt semmilyen módon nem szabad hozzánk kapcsolni, hanem ezt a teremtőnek magának kell tulajdonítani. Tehát a teljes egészében vele kell összekapcsolni, kiértem az edényünket. We give ourselves to him. Tehát magunkat adjuk fel a teremtő irányába. Na, folytassuk, mondja rá. Sok kérdés lehetne itt megvizsgálni, mondja rá. Beszéltünk a második fajta félelemről, világos? Ahogy az micsoda? Ki tudná elmondani, mi a második fajta félelem? Beszéljünk erről, mondja rá. Mit jelent az, hogy a második fajta félelemben lenni, hogy ettől a második fajtától tisztítja meg valaki, amikor a pokol büntetésétől félünk? Tehát miért a mennyek kitörtésének az elvesztésétől, miért a pokol büntetésétől félünk? Egy kicsit megforgattalak benneteket, magyarav. Na rajta. A második fajta félelem, ahogy azt beszéltük, hogy ugye a spiritualitástól mindig jót akarunk kapni, hiszen a spiritualitás maga jót, tehát a pokoltól büntetés az, hogy ezt elveszítjük, tehát ez a jele annak, hogy az úton megtisztultunk ettől a félelemtől, amikor a sokasság imája felemelkedik, a barátok felé való imája felemelkedik, amikor minden aggodalmunk a barátokra irány, és nem a saját spiritualitás fejlődésemre. Számomra ez úgy tűnik, mondja Roy, hogy ez egy nagyon is megérinthető félelem, tehát minden ember, aki itt van, a sok dolgot kell, hogy feladjon, hogy eléri a spiritualitást. Tehát ha mindezes világ, összes örömét feladja az ember a világnak, nyilván van, aki 10 évet investált bele mindabban, ami történik. De mi történik, hogyha én nem érem el, amit el szerettem volna élni? Tehát akkor, mint a feleslegesen investáltam volna bele, szerintem ez az a félelem. Nem jutok előrébb, sütálysom.
fear, which is something... A félelemről szólva, nyilvánvalóan az embereket motiválja a félelem, ezt látni kell, mondja a srác, különböző formában. Tehát a félelem nyilvánvalóan az ember először fizikailag érzi, hogy nem fogok jó dolgok elérni az embert. A másik fajta a félelem, az nem érem el a spiritualitást. Tehát, hogy úgy vesztegetem az életemet, hogy semmi kimenetelenek. Tehát én át kell, hogy adjam magam az önagodomnak, és félnem kell, hogy elvesztem a fizikai világot ezen a fajta módon. És hogy hiába fektetem be a spiritualitásba, azt is elvesztem. A másik fajta félelem, ez nyilván azt jelenti, hogy az ember elveszti a spiritális elérést, lehetőségét, a képességet, hogy mindent feladjon ezért, és abban a pillanatban, amikor az ember fél ettől benne, és van ebben a félelemben, tehát nyilván az egész előadás az a hiányon keresztül történt, tehát nyilván akkor a hiányt is fő kéne adnom, ami persze lehetetlen. Tehát az egész előadásunk valóban a hiányokon való továbbhaladás jelenti, tehát nekünk a hiányt is fő kell adnunk, a pokolnak, meg a mennyországnak a irányuló hamis hiányt. Tehát az első többső félmény keresztül az értenünk kell, hogy nincs se fizikaiság, se spiritualitás, ezek illúziók. Ezekkel így osztjuk fel, semmit nem fognak segíteni, tehát sem spiritualitásan, tehát egy képzeletben élünk. Tehát rá a büntetésről kérdezett, amit mitől kell félnünk, nyilvánvalóan. Mert mi nem élhetünk sem a múltban, sem a jövőben, tehát sem a következő inkarnációnkban. Tehát nyilván nekünk állandóan folytatni kell a munkát, és nagyon nehéz feltételek is megjelentenek, ettől lehet félni. Tehát nyilván egy nagy félelem meg az ember, vagy elérem a spiritás, vagy nem. Tehát nekem meg kell értenem, hogy az ember miért dolgozik, nyilván, hogy a spiritás eléréséért dolgozik, de valójában nem is létezik ez a koncepció. Tehát, de úgy meg, hogy gondolt az ember, véget nem létezik. Tehát az egész életét feláldozza valaminek, ami spiritásnak tekint. Nyilván ezt el kell törölni az embernek. Erről a világos, a következő világról alkotott elképzelés rendszerét, és nyilvánvalóan ez egy nagyon magasztos állapot. Leo, New Yorkból. Why? New York? What? New York? Why does he fear the punishments of hell and not the fulfillment? Tehát nyilván a büntetéstől való félelem az egy nyilvánvalóan más, mint az, hogy a kapnakarás mindig a büntetéstől föl, nem a kitöltéstől. Tehát nyilvánvalóan ez azt jelenti, hogy nekünk a kitöltése az, ami zavart jelent. És ebből a valóban a segítségre kell állandóan fókuszálnunk, tehát nyilvánvalóan a félelem az mindig minden pillanatban azt jelenti, hogy feladnék bármit ebben a világban, feladnák, mondja az ember. Te mindent feladnék, de világosnak kell lenni, hogy megéri. Tehát ez az, amit nekünk még föl kell adni. Te például az, hogy New Yorkba éljek, mert a New York-ira hívják ott is a körbe. Chris. Chris. Chris New York kérdezi, hogyha nem a betegségtől félek, akkor mi a motivációja, hogy ezen a szinten túl, tehát hogy ezen a szintű betegségen túl kell a félelemtől. Tehát, hogyha én a fizikai félelemen túl lépek, és csak a spiritualitástól félek, akkor mi lesz a motiváció, hogy megoldjam a fizikai problémáimat? Tehát ha már nem félek attól, hogy elvesztek valamit. Én attól tartok, nem értem, mondja rám. Tehát miért oldjak meg fizikai problémákat, ha nem félek tőlük? Például a beteg vagyok. Tehát, hogyha nem félek, akkor elvesztem az életemet a spiritásban, akkor mi fog hajtani, hogy menjek előre? Az élet. Hát mi más? A teremtő nem fogja helyettel ezt megoldani.
Nem értem. A teremtő mondja, berakott téged egy hálózatba. Ez a hálózat működik rajtad, bizonyos szabályok mentén, mint egy szoftver a komputerben. Hogyha nem követem a szoftvernek a szabályt, akkor hogy fogok létezni? De most nem az életről, hogy a halálról beszélünk, tehát nekünk motivációra szükségünk, hogy cselekedet tudjuk végrehajtani a fizika világban, ebben az életünkben, igen. Tehát honnan szertek hajtóerőt a spiritualitáshoz? Abból a tényből, hogy te a teremtés céljához vagy tapadva, ez kötelez téged arra, hogy betartsd a szabályokat, még a fizikaiokat is. Meg, hogy házasodj meg, hogy gyerekeket szüljetek a világra. Házas? Igen, végül házas? A srác kezdte New Yorkban. Oké, okay. Tehát akkor neveljetek gyerekeket, gondoskodjatok róluk, hogy haladjatok előre a világban, tehát mindenféle dolgok történnek. Miért? Mert nyilván kell egy közösség ebben a világban, ami kötelez téged erre, hogy ezt így csináld. Vagy azért, mert a teremtő kötelez erre. De nyilván a teremtő kötelezettségemet is elő kell adni. Még ha nem is akarsz valamit, és eldobnád az egészet, de megtartod azért, mert nyilván ez is egy parancsolat. Mert a teremtő adott egy feltételrendszert, meg kell tartanod, ha nem akarod megtartani, akkor viszont parancs, értjük azt is, de ha meg akar tartani, parancsolatként tartsd meg. Argentinában kérdezi valaki, ez a harmadik fajta félelem, ez örökké fennmarad az emberben, vagy ezen is pontos túl kell majd lépni. A harmadik fajta félelem, mondja, tehát az igazi Isten félelem az örök, vagy feladható az is. Ez majd a szeretet alapjává válik, és együtt növekszik a szeretettel egészen a végső kollekcióig. Ami később történik, azt nem tudom. József Jeruzsálemből kérdezi, miért annyira nehéz az összes szenvedés a teremtőnek tulajdonítani? Miért annyira nehéz ez? Azért, mert igazából semmi szenvedés nem tudja a teremtő. Ő az, nyilván a vele való viszony a természetünk alapján szenvedést okoz nekünk, mert ellentétesek vagyunk vele, de ő nem számít ki semmilyen kint, amit ránk zúdít. Itt meg kell értenünk, hogy ez a két dolog teljesen el van egymástól választva, tehát ő nem tud semmilyen kint mi felénk, már a teremtő, hanem sokkal inkább a fény adakozik felém, és ezt a sötétségnek érzem. Mert ellentétes vagyok vele. Például Jakokkal. Mondjuk hirtelen mutat neked egy egyetemi oklevelet, hogy professzor lett. És mondjuk el sem ment még az első vizsgára se. Akkor ez neked problémát okoz? The creator doesn't send any troubles to you. Nyilvánvalóan majd baj lesz belőle, hogy hazudott egy egyetemi oklevelet, de ezt nem a teremtő küldte felé, tehát a sötétség az a te nem korrigált edényedből fakad. Oké, na de miért annyira nehéz ezeket a szenvedéseket a teremtőnek tulajdonítani? Mi a probléma? Miért neki tulajdonítjuk? Nem értem, mondja Rav. Lehet, hogy nem értem, mi a kérdés. Tehát mi a teremtőnek tulajdonítunk mindent, és hogyha valamit csinál, akkor... De miért így csinálod? Jakok, mondjuk hoz egy ilyen professzori oklevet, én irigylem. De és ő segít nekem, hogy nekem is legyen egy ilyen, nem tudom, mondja Rav. Tehát nyilván az ő szándékát nem látjuk, lehet, hogy az ő szándéka az, hogy neked rossz kedvet okozzon. De az is lehet, hogy segít neked, hogy még többet tanulj. De bármi, ami történik, tehát nyilvánvalóan az első, hogy már neki megvannak a papírjai, neked zónást okoz. Tehát a teremtő az, amelyik jó dolgokat hoz neked,
regards them, you feel bad. De bizonyos szempontból ezt negatívan fogod értékelni. Oké, de ezt úgy tűnik majd, hogy a teremtő küldte ezt rám. Tehát először a teremtőhöz kapcsolom. A probléma valamiból fakad, hogy megérsem minden a teremtőtől jön, de ez attól függ, hogy a csoport mennyire fog téged befolyásolni a reformáló fényen keresztül, mondjuk. Addig, amíg ez meg nem érkezik, az lehet, hogy 10 év. De lehet, hogy több. Lehet, hogy 20 év. Komolyan mondom, mondjanak. Ha mi valóban nem a helyes módon kapcsolódunk a csoporthoz, nem érezzük, hogy minden a teremtőtől jön. Hát akkor csoport adja meg azt az érzést, hogy nincs más rajta kívül. És nagyon sok példát láthatunk erre. De az emberek annyi problémával szembesülnek, mindenféle módon menekülnének egyiktől a másikig. És abban a teremtő küldte rám, de az az érzés, hogy a teremtő küldte, hogy ez mind neki tulajdonítható, hogy nekem a kapcsolatot vele kell stabilizálnom, hogy ez fontosabbá váljon, mint az összes negatív érzés. Ez magától nem jelenik meg. Ez el van rejtve. Ha az ember nyilván elkezdi elfogadni egyiket a másik ellenében, ez csapás, hogy a teremtő küldte rám mindezeket, de mit kell tenne? Nyilván az ő fontosságát kell felemelni, nem a csapások felett is. Hogyha én a bal oldalon jön a csapás, a bal vonalon, a jobb vonalon felemelem a teremtő fontosságát, akkor tettem a létre egy lépést. És akkor még nagyobb csapás jön, nekem még jobban fel kell emelnem jobb vonalon a teremtő fontosságát a csapás ellenében, és akkor a csapás és csapás, de mégis ezen a módon nem okoz nekem akkor a kínt, hanem megmutatja nekem, hogy én a kapnakarásomban végrehajtottam a korrekciót, és akkor fölemelkedtem mindennek. Egész addig, amíg egy bizonyos szintet el nem érek. Nyilván itt a váltások ellenében megy minden. De ezáltal valóban keresztül megyek állapotokon, ami ennek a világnak akkor a büntetésétől való megszabadulás. Tehát nyilvánvalóan vannak parancsolatok, amelyek nem arra vonatkoznak, hogy én megtegyek mindent, hogy éljek, hanem annak, hogy én valóban minden büntetés a teremtőnek tulajdonítottam, és nyilvánvalóan ezek komoly problémák, amik fölé kell emelkednem. Tehát hogy nyilvánvaló az, hogy most nem örült nekem a teremtő, ezt így végig gondolom, ez olyan, mint a óvodában lennék, mondjára. Tehát mindenek felett kell növelnünk a teremtő nagyszerűségét, tehát fölé kell emelkedni mindenek, ő jó és jó cselekvő, és ez felette van az összes személyes számításomnak. És az emberi erő fölött van. Tehát nyilván a pokol felett, mi nem tudjuk, hogy mi a pokolnak a problémája, és tudjuk képzelni a poklot, sem a mennyországot. Ezért nyilvánvalóan még ennek a számításnak el kell érkeznie bennünk, még akkor is ezek képzetesek. Mi a következő? Lehet, hogy jó, ha visszatérnénk a félelem kapcsán az, amiről tegnap beszéltünk, hogy mindez hogy érje el az ember. Na, olvasd! Tehát Bala Sulam Shamati. The matter of Shamati 138 about fear that sometimes comes to 38-as, ez is a félelemről szól. 97
in the book of Shamati. A Shamati könyvben mondják a héber verziói oldalt számot, még egyszer. Page 297. Shamati 138 about fear. Tehát 138-as Shamati, a félelem, amely gyakran eléri az embert, ez a címe. Tehát Bala Szolám írásaiból, Shamati. Binyan ira ufachat sheba lifamim leadam. Reading from Shamati, page 9. Tehát 297-es oldal, a félelem, ami gyakran eléri az embert. Amikor egy félelem ereszkedik az emberre, az embernek tudnia kell, hogy nincs más rajta kívül. Tehát, hogyha valaki azt látja, hogy a félelem megszállja őt, akkor ki kell jelentenie, hogy nincs olyan dolog, hogy lehetőség, hanem a teremtő valóban felülről adja meg a lehetőséget, hogy az ember át tudja adni magát a tanulásnak, amelynek a végén valóban a félelem érkezik meg a szívébe, és ez lehet, hogy úgy tűnik, hogy ez el van rejtve az érzés mögött, nincs más rajta kívül, de mindezek után a félelem, ha nem távozik az embertől, akkor az embernek egy példát kell megragadni, és azt mondania, hogy a teremtő szolgájának valóban mindig éreznék kell egy bizonyos fajta félelmet, azaz az Istentől való félelmet, amely egy érdem, az ugyanolyan módon éri az embert, ahogy most is éppen az adott ember érzi magát, és a test valóban benyomásokat kap ebből a magasabb rendű félelemből, és pontosan ugyanezen a módon a test Istentől való félelemtől a helyes benyomásokat kapja a Teremtőről. Any questions? Yes. Kérdés. The state, as we say. Tehát, ahogy mi mondtuk, hogy valóban az embernek éreznek egy állapotot. Tehát nyilvánvalóan nagyon sokféle állapotról beszéltünk itt, tehát ez valójában egy eredmény a félelem. Tehát nekünk mindig állapotokról beszélünk, aminek egy bizonyos érzékelését a munkában el kell érni. Tehát nem csak az, hogy én azt mondom magamnak, hogy I didn't have this sensation. Hogy bizonyos dolgoknak az érzékese hiányzik. Tehát nyilván ez a munkának egy bizonyos szintjén óhatatlanul elérkezik. Ez egy eredmény. Igen, mondja arra, valóban. Tehát a cselekedeteket hajtasz végre, és ennek eredményeképpen különböző állapotokba került, és ez az állapotokhoz tartozik a félelem. Of course. Next. Rabash, the Rabash írásaiból olvasunk.